Jaj, leesett a vérnyomásom. Hát vedd fel. Keci. Ez szüle. Ha? Ja, jó. Jó, tudják szerintem. Engedj vissza! Mint egy varjú. Vigyük föl kakasba, gyere. Varjú! Én egy varjú vagyok. Bazd nem tudok fölmászni a létrán. Leesett a vérnyomásom. Kurva anyád, hogy lőtt le? Ott van egy csatornába. Csatorna! Kiment hátul. Ott a Csatorna. csöves! Csatornában a csöves. Do you understand? Ott van alattatok egy. Nem látok! Tessék, I ketten can't vagyunk. see anything! Mi? Ez mi volt? Feldobta a hegét és 56 HP-mat levette 91-2-re. Mi a szar? Jó, hogy vettem AK. Töki ne izél. Töki ne üvöltöz, mert faterod megint kinyomja a gépedet, bazd meg. Ja, lehet. Ez a gáz, Kanyú nem a volt. törött láb. Ez a ciki nem a faláb. Ez a ciki nem a falap. Alap. Meghalt nyugati. Bazd meg, ott van! Bemegy sárga. Nem hal meg, ezek meg lelővik előlem. Ott van Targonca mögött. Nem beszélsz? Targonca! Az üres? Ja. Ezt Kakas! is ő lövi! Kegyetlenek vagytok! Nézd meg! Nézzük! Lőhettem volna egy acélt! Hagyjunk már azért a kis veget. Most komolyan. Razi, te nem just kill vagy! Rassi, te mit Vagy gondolsz just a like. fregelésről? Te mint kívülálló. Haha, fregeltem, mit akartok, köcsögök? Nyugati meghalt. Ben vagyok, rámpa, köcsögök! Nem vagyunk kan. Töki egy isten! Bazd meg Highgra hívtam, hallod? Hallod? Úgy érzem, hogy én végig fogom nézni ezután, a vad után a Made in China backupos videót 2009-es. Köcsög, azt én akartam, te rohadék. Úristen, lehozza! Hát engem úgy Ha. lövi be megy bot. Na jó, makker. Hát csak